Józsefvárosi lakosként elkezdtem önkénteskedni a kerületi önkormányzatnál, segítve így a járvány kapcsán fölmerülő feladatokban, amiket így a magára hagyott önkormányzat egyedül már nem tudott ellátni, és ezért minél több önkéntes bevont. Úgyhogy itt kapcsolódtam bele tulajdonképpen egy ilyen önkormányzati munkába, és láttam bele abba, hogy itt valami történt az önkormányzatoknál, hogy itt megjelent egy olyan civil kurázsi, ami talán új, és talán valamilyen változást jelent a hazai önkormányzatiságban. Az eddigi önkormányzatoktól egy teljesen idegen feladatot tök jól elláttak, és ez volt, hogy a semmiből előteremteni egy csomó önkéntest, és őket koordinálni, és mindenféle gyors feladatokat kiadni. Nekem ez nagyon adott volt, mivel a C8 bekerült a Józsefvárosi önkormányzatba Piko András révén, illetve a C8 külső bizottsági tagokat is adott az önkormányzatnak. Belülről is láttam, hogy milyen nehézségekkel küzdenek azok a civilek, akik közel kerültek a tűzhöz, és ezt jobban meg szerettem volna ismerni, hogy más szervezetek, akik ugyanilyen helyzetbe kerültek, rosszabb vagy jobb helyzetbe kerültek, ők hogyan oldják meg. Én az önkormányzati kampány során törekedtem arra, hogy kilépjek a komfortzónámból, hogy olyan dolgokat csináljak, amiktől régebben én egy kicsit viszonyogtam. Ezért mentem olyan helyekre, kopogtatásokat vállaltam elég nehéz környéken, mert kíváncsi voltam, hogy reagálnak rám, és én hogy reagálok erre a helyzetre. Látok épp elég ilyen fióknak és vagy az akadémiai diskurzusnak készülő kutatást, és ezzel szemben nekem mindig tök fontos volt, hogy így a kutatásnak, tehát valahogy így az információ, a tartalom, a tudás előállításának és összegzésének legyen egy ilyen közvetlen közönsége, és legyen egy ilyen közérthetősége. És a mi munkacsoportunkban az a tök jó, hogy így alapból megvolt a közönségünk, az önkormányzatok, sőt, igazániból az önkormányzatok és a civil egyesületek ilyen újszerű együttműködése felől közelítettük meg a témánkat. Világossá vált számomra, hogy a politikai szerveződésnek egy egészen más szinten kell zajlania, mint ahogy azt korábban elképzeltem, mert eddig láttam ezeket a húzóleveket, akik benne vannak a hírekben, és akik szervezik a nagy tömeggyűléseket, és akkor elmegyek egy tüntetésre, és hogy ott valaminek állítólag történnie kellene. És ezzel szemben, ami most így tök egyértelmű, hogy nem, hogy ennél sokkal ilyen alacsonyabb szintű, hosszabb távú és mélyebbre menő szerveződésre van szükség, és ez az, ami elindult pár éve így a helyi szintű közösségek és most már az önkormányzati munkának a szintjén. Annak ellenére, hogy mindenki nagyon-nagyon sokat remélt a 2019-es önkormányzati választástól, amikor ugye elég sok budapesti kerületben, illetve Budapesten kívüli településen nem kormánypárti, civil szerveződések kerültek az önkormányzatba. Valahogy nem magától értetődő a civil egyesületek és az önkormányzatok közötti együttműködés, és valahogy ezt szeretnénk megsegíteni. Az egyesületek olyan problémával küzdenek, hogy az aktív tagjaik bekerülnek az önkormányzatba, és ők ott maradnak, hát gyakorlatilag magányosan, nincsenek annyira ügyeik, nem tudják azokat, nem, egyszerűen kimennek az ügyek alóluk. Célként azt lehetne megfogalmazni szerintem, hogy minél több civil kerüljön be az önkormányzatba. A mi kutatásunk az úgy zajlik, hogy felvesszük a kapcsolatot olyan civil egyesületekbe, amelyek lehetőleg többségi pozícióban vannak az önkormányzati képviselőtestületbe, és tőlük
kérünk interjú időpontot egy civil egyesületi taggal, aki kvázi hivatali meszt öltött. És akkor vele beszélgetünk el általában először arról, hogy milyen a kapcsolata neki most már önkormányzati képviselőként, polgármesterként, stb. A civil egyesületi társaival. Majd készítünk egy másik interjút a civil egyesületnek egy olyan tagjával, aki aktív a civil egyesületben, de nem öltött önkormányzati meszt. Hogy ő az ő oldaláról hogyan látszik az önkormányzatba jutott egyesületi tagtársainak a munkája, hogyan tudnak ezekről beszélni és együttműködni. Az önkormányzati választási győzelem bármennyire is egy szuper és nagyon fontos politikai esemény volt, a civil egyesületek életében egyfajta krízishelyzetet hozott létre, amelyet sokan meg tudtak így ösztönösen lépni, de sokaknak beletört a foguk. És a civil egyesület valahogy ilyen nehézkes működéssel küzd azóta, mióta az önkormányzatban is részt kell vennie. És erről beszélgettünk olyan egyesületekkel, akikről így a távolból azt látjuk, hogy náluk ez nem okozott problémát, és tőlük próbálunk tanulni. Akár formális, akár informális csatornáit létre kell hozni a hivatali meszt öltő tagok és a civil egyesületi tagság között. Ami a legfontosabbnak tűnik az, hogy legyen az egyesületnek, kapjon az egyesület egy dedikált egyesületi helyiséget, és ott rendszeresen találkozni. Nyilván most járvány van, ami megnehezíti ezeket a dolgokat. De hogy ez tűnt a legfontosabbnak, hogy az egyesületi tagok lássák, hogy milyen elképesztően nehéz munkát végeznek az önkormányzatba került tagok, és ezt értsék meg, de ehhez kapják meg a kellő információt, hogy ezt át és be tudják látni. Viszont az önkormányzatba került tagok próbálják meg minél inkább bevonni a munkába az egyesületet, és ezzel adjanak nekik ügyeket.